mondtasz, olyan nyomat érzek. Én ezt tényleg nem értem. Olyan nyomat érzek, ott a szike előttem. Én már tényleg nem bírom. Engem hagyjatok békén egy percre, meg várom, hogy beléd szerettem. Emlékszem, amikor elsőnek megláttalak. Én akkor tetted meg, aminek nem kellett volna, babe. Amúgy is szakítani akartam már veled. Meg amúgy is szakítani akartam már veled. Szavakkal nem bírom, de muszáj. De akkor arra megtanítottál, hogy kell veled élni, de arra nem tanítottál meg, hogy a gondokat hogy kell írni. Babe, én ezt már tényleg veled akartam élni. Én ezt tényleg veled akartam élni.